kerül az élet Balin? Sokan azt gondolják, hogy nagyon drága, sokan pedig azt, hogy nagyon olcsó. Nos, mind a kettő igaz, attól függ, hogy te milyen életmódot élsz. Tekintve, hogy én hosszú távra tervezek maradni, próbálom alacsonyan tartani a költségvetést. Az elmúlt 2 hetet ebben a villában töltöttem, ez a villa egyébként kifejezetten tartalomgyártóknak épült, rengeteg remek emberrel találkoztam itt, és rengeteg új barátot szereztem. A mai nap viszont ideje továbbállni, ugyanis indulok Ubudba. Így utazol Balin A-ból B-be. Jó, hát az esőkabát nagyjából 10 percig bírta és teljesen szétszakadt, bár legalább már nem esik, úgyhogy ez pozitív. Megérkeztem, így néz ki a bejárat. Hát be sem merek ide menni. Egy éjszakát fogok ezen a szálláson maradni, ilyen a szoba egyébként, francia ágy, légkondi, illetve fürdőszoba. Hát igen, azt kapod, amiért fizetsz, ezért egyébként 75 000 indonéz rúpiát fizettem, ami 1900 forint. Napi kötelező kókuszdió 10 000 indonéz rúpia, azaz 256 forint. Reggel 8 óra van, most keltem fel, mai napra egy vízesés látogatást terveztem, később pedig egy barátommal találkozom. Sikerült elkerülnem a tömeget, hiszen elég korán jöttem, úgyhogy egyedül élvezhetem ezt a csodás helyet. What's your name again? My name is Wayan Basur. I observe everybody coming to visit our waterfall here. Ebből a bambuszcsőből iható forrásvíz folyik. Oh, are you sure I'm not gonna die? No. If you die, just kill me. Okay. Egész finom a víz, ha mégis meghalnék, akkor tudjátok, hogy miért volt. Reméljük nem hazudok. Good? You like it? Yeah. Very nice. Yeah, very nice. Fresh, you know? Very nice water, fresh. Fresh water. This is we call in Bali this holy water because I put up offering. Holy water. Thank you for Okay, yeah. everything I get it from here. Thank you for giving me your holy water. You know, if no water, maybe you know. Yeah, water. This is make you grow this one. Yeah, water is Everybody life. need it. Yeah, everybody need it. Beszélgettem Vajannal nagyjából egy órát, mindenféle dologról mesélt nekem, a vallásról, hogy ők miben hisznek, illetve arról is, hogy ő havi 500 000 indonéz rúpiát kap azért, hogy ezt az egész helyet rendben tartja, illetve takarítja. Ez nagyjából havi 10 000 forint. Nincs semmiük, viszont a legszebb az egészben, hogy így is nagyon boldog, nagyon kedves ember és nagyon segítőkész. What is that again? Babi Guling. Babi Guling. Yeah, very famous in Bali. Már egy órája beszélgetünk, meghívtak igazából kajálni, úgyhogy most itt ülök velük, és kézzel fogunk enni balinéz módra. Yeah, start to eat Bali food. Bali food. We call Babi Guling. Babi Guling. Yeah, sickling pig. Delicious, huh? This is important thing with the skin one. It's very crispy. Crispy.
Let me see. Not the red one, red one. The red one? Yeah. The skin. Skin. The skin. Oh. So Really good. very bagus. Very good. Yeah. Very good. Nagyon finom, tényleg. Yeah. You want some? No, you eat. You're not hungry? Yeah, this morning I had some, Okay. Also nasi bungkus. You know nasi bungkus? No? Same like you, but they make from chicken. Chicken? Yeah, Okay. the chicken, very nice. So that's how you usually eat? Yeah, No, this no one, this is exclusive food. This one, for me, exclusive food from the pig. Okay. Yeah, me eat only 5,000 this morning. 5,000 rupee for me, but for you already 20,000. Yeah, this is exclusive for me, Sometime, only sometime I can eat this one. Sometime. Hey, very nice. Very nice food. This is babi guling. Babi guling. Yum yum. Very, exclusive food. Yeah, it's very good food. Úgy a legjobb enni, hogyha megosztatod másokkal. Most volt az első alkalom, hogy igazán megtapasztalhattam a helyiek kedvességét. Nagyon jól esett, nagyon kedves emberek, nagyon segítőkészek, úgyhogy mindenképp látogassatok el ide. Vissza is értem a szállásra, már össze is pakoltam, illetve most indulok tovább. A következő szállásom egy hostel lesz, napi 4 euróért, reggelivel. Hát kíváncsi vagyok, mit kapok ennyi pénzért, de nézzük meg. Teljesen korrekt a szoba, ez lesz az én ágyam. Ilyen a szoba, ingyen víz, illetve fürdőszoba, WC, tökéletes. A szálláson van egy közösségi tér is, található ingyen kávé és tea, illetve van reggeli is az árban. Egész nap esett az eső, igazából még most is esik, úgyhogy egész délután nem csináltam semmit, csak otthon voltam és aludtam. Most viszont este van már, és kijöttünk egy kicsit kikapcsolni. Az alkohol egyébként egyáltalán nem olcsó, 2 pohár borért, 2 gin tonicért összesen 500 000-et fizettünk. A következő délelőttünket a Monkey Forestbe töltöttük, Ubud egyik leglátogatottabb helyén, délután pedig a Tegalalangi rizsteraszhoz látogattunk el. Összesen 1260 majom található ebben az erdőben. Hát gondolom sorba állították őket, hogy akkor most megszámolunk titeket, vagy nem tudom. Egyik ismerősöm ajánlotta ezt a helyet, úgyhogy itt fogunk menni. Van medence is egyébként, amit lehet használni. Illetve kilátás a rizsteraszra. Na de mennyibe is kerül pontosan az élet Balin? Nézzünk egy havi minimál költségvetést, hogy mennyiből tudnád pontosan kihozni. 2 nagyobb kiadásod lesz, az első az a szállás. Ha homestayeken vagy pedig hostelekben tartózkodsz, nagyjából 120 és 150 euró között meg tudod oldani per hó, ami nagyon jó ár.
Viszont ehhez nyilván nem kell adni a komfortból, illetve a hosteleknél a privát szférából. A második nagyobb kiadásod az pedig az étkezés lesz. Ha szeretnétek alacsonyan tartani a költségvetést, akkor ilyen kis barungokat ajánlanék, ugyanis nagyon olcsón tudsz enni, és egyébként nagyon finomak az ételek. Előételnek egy kis omlett. Ez pedig a főétel, egyébként a tojásba belesütöttek egy legyet is, de nem baj, kedves tőlük, hogy gondoltak a fehérje bevitelemre. 2 adag kajáért, egy üveg vízért, illetve a légyért összesen 40 000 indonéz rupiát fizettem. Szóval panaszom nincs rá, itt is nagyon finomat ettem. A legyet leszámítva azt nem ettem meg, nem tudom milyen íze volt. Viszont nagyon kedvesek a helyi emberek, nagyon jól főznek, úgyhogy ajánlom őket. Ha csak ilyen helyeken eszel, azt mondanám, hogy nagyjából havi 200 euróból meg tudod oldani, de számolj inkább 250-nel. Egyéb kötelező kiadások, az első az a vízum, ami havi 33 euró. Bár ez nem ilyen egyszerű, úgyhogy ennek érdemes utána nézni, viszont ez egy elég hosszú téma, úgyhogy ebben most itt nem mennék bele. A második az pedig egy SIM-kártya lesz, ez nagyjából havi 7 és 10 euró között van. A harmadik motor vagy autó bérlés. Ha motort bérelsz, 50 és 60 euró között meg tudod oldani. Ha autót szeretnél bérelni, az viszont sokkal drágább lesz, az nagyjából havi 250 és 300 euró között van, hogyha sikerül jó áron kifognod. Üzemanyagra nagyjából havi 20 eurót számolnék, bár nyilván ez attól függ, hogy te mennyit mész. Illetve az egészhez hozzáadnék nagyjából még 50 eurót. Ebbe benne vannak a belépők, a programok, illetve a parkolójegyek. Mindent összeadva azt mondom, hogy nagyjából havi 500 euróból meg tudod oldani. Nyilván ez egy minimalista, visszafogott életstílushoz elég csak. Úgyhogy inkább mondanám azt, hogy havi 800 és 1000 euró között kényelmesen meg tudsz lenni. Köszönöm, hogy itt voltál, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek iratkozz fel, és viszlát a következőben.